Mondd, hallottad-e, hogyan járt a nagy Darth Plagueis, a bölcs? Nem. Sejtettem. A Jedik nem mesélnek ilyesmit. Ez egy Sith legenda. Az erő segítségével rá tudta venni a midi-kloriánokat, hogy teremtsenek életet. Valami baj van velem. Egy Jedi nem lehet ilyen, mint én. Többet akarok. És tudom, hogy nem szabad. Úgy hallom, új tanítványra tettél szert, uralkodó. A fiú nem elég erős. Nem bízom benne. Így száll hát sírva a szabadság. Tapsvihar közepette. Ezt a részt szoktam élvezni. Érzem, hogy félsz tőle, Skywalker. Nem kér a világ a szitek elnyomásából.